Egy lábasba vizet öntünk, hozzáöntjük a tejet, és elkezdjük melegíteni. Hozzáadjuk a margarint, és felolvasztjuk benne. Adunk hozzá egy pici cukrot, és egy csipet sót, majd hozzáadjuk a lisztet. Alacsony hőmérsékleten addig kevergetjük a masszát, amíg szép fényes lesz, és mintha odakapna az edény aljához. Ekkor egy tálba áttöntjük, és robotgép segítségével átforgatjuk, hogy a gőz távozzon belőle, majd hagyjuk szobahőmérsékletűre hűlni. Ezután hozzáadunk egy tojást, és alaposan elkeverjük benne. Ezt követően a további tojásokat is egyesével adjuk hozzá, mindegyiket alaposan beledolgozzuk a tésztába. Habzsákba töltjük, és sütőpapírral bélelt tepsire fél diónyi adagokat nyomunk, egymástól kissé távolabb. Miután kiadagoltuk, mindegyik fánk csúcsát vízes ujjal visszanyomkodjuk. 220 fokon 15 percig sütjük alsó-felső módon. Az ajtót nem szabad kinyitni. Ezután a sütőajtót résnyire kitámasztjuk, 200 fokra csökkentjük a hőmérsékletet, így sütjük további 6 percet. Végül a sütőt lekapcsoljuk, és az ajtaját félig kinyitjuk. Körülbelül 5-7 percig így hagyjuk. Egy kevés habtejszínt öntünk egy kis forralóba, beletesszük a feldarabolt fehér csokoládét, és közepes lángon felolvasztjuk. A maradék hideg habtejszínt felverjük, ezután hozzácsurgatjuk a felolvasztott csokoládét. Összekeverjük, majd kissé tovább habosítjuk. Habzsákba töltjük a krémet, és az égetett tésztákat alulról betöltjük vele. Csokoládé öntettel és tetszés szerint aprított mogyoróval díszítjük a tetejét. A hozzávalókat a videó alatti leírásban találod. Ha tetszett a videó, kérjük nyomj egy lájkot és iratkozz fel csatornánkra!